Mi is városi életet éltünk, Budapesten multicégnél dolgoztunk, kiégve rohantunk el a nagyvárosi létből. Segített a komfortzónán kívüli állapot abban, hogy megismerjük a valódi igényeinket. Kevés dologra van igazán szükségünk, és ezeknek a megvalósítására igyekeztünk fókuszálni az elmúlt években. 2017 őszén jöttünk ide a Hideghegyre, Pécsei medencében. Egykori szőlőhegy tetején kezdtünk új életet a párommal. Meredek váltással egy nagyon minimalista, fapados, nomád életbe találtuk magunkat. Jó magam villamosmérnöki tanulmányokat végeztem, aztán megélhetési informatikus voltam, tesztautomatizálással foglalkoztam, és nem bírtam tovább ülni az irodaszékben. Úgy éreztem, hogy ennél többet kell tegyek az életünkért, a világunkért. Ez a tenni akarás vitt arra az útra, hogy elkezdtem ökológiai problémákkal foglalkozni, valódi hatékony megoldásokat találni az élettel kapcsolatos kihívásokban. Az első objektum, amit felállítottunk, egy jurta volt, azóta is ebben a jurtában élünk, már bő 7 éve a gyermekünkkel együtt. Rendkívül gyorsan, hatékonyan felállítható olyan lakótér, ami egy élhető közeg. Közvetlen kapcsolatban vagyunk a természettel. Ez egy olyan építmény, aminek közel nulla az ökológiai lábnyoma, tehát hogyha akarom, az egészet úgy szét tudom szedni, hogy itt semmi nem látszódik. Szárazon rakott helyi kőből épült az alap, van egy fa szerkezet, a padlózat, és ezen áll a jurta sátor. A téli meleget egy tégla tömegkályha adja. A tömegkályhának az a lényege, hogy egy fával felfűtjük, és ez a nagyon sok tégla, ami ide be van építve, szépen fölmelegszik, és amikor kialszik a tűz, akkor is ez a tárolt hő igazából ezt az egész környezetet fűti. 1,5 köbméter fát használunk el telente, 40-50 ezer forintba kerül a téli fűtésünk. Ellentétben amúgy a környékbeli kőházak végtelen mennyiségű tűzifát képesek elfogyasztani, jóval kevesebb hőérzet mellett. Ez egy komposzttoalett, vagy Szebik nevén alomszék. Ez lényegében egy olyan száraz toalett, ahol az emberi trágyát gyűjtjük a vizelettel együtt, faforgács hozzáadásával. Ez azért lényeges, mert a vizelet tartalmazza a nitrogén 80%-át, ezt is megfogjuk, és lényegében elkomposztálva ezt a gyümölcsösbe hasznosítjuk tápanyag utánpótlásként. Alul nincsen gödör, ellentétben az árnyékszékkel, hanem egy üríthető tartály van az ülőke alatt, és van egy faforgástároló, ami a használathoz szükséges. 2014-ben volt az első fesztivál, az Everness Fesztivál, ahol építettem 3 darab lapra szerelhető alomszéket. Ez akkor nagyon nagy sikert aratott, hiszen tiszta, kellemes helység a dolog végzésére, és össze nem hasonlítható a műanyag toalettekkel. Nagy lett rá a kereslet, elkezdtem ezzel foglalkozni, és azóta építek toaletteket elsősorban magánszemélyeknek vagy vendéglátóhelyeknek, és fejlesztek mobil toaletteket is, az elsősorban önkormányzatoknak vagy folyók átterében elhelyezendő toalettekről van szó. Fiatalokkal is foglalkozunk, itt az a célunk, hogy a városi fiatalok itt eltöltenek 2-3 hetet. Egy teljesen más életminőségbe, mondjuk úgy mélyvízbe bedobjuk, hogy éljenek nomád körülmények között, és itt tanulnak, gyakorlatoznak, kertészkednek, építenek, és a mindennapi megélhetést gyakorolják. Ez egy nyári konyha, nincsen külön melegvíz, hanem melegítjük a vizet, és akkor 3 fázisban mosogatunk. Ha van áram, akkor akár még mosni is tudunk a mosógéppel, illetve van egy villamos sütőnk, ezt is tudjuk használni. Amikor süt a nap, akkor van áram.
Tekintve az, hogy ez egy hálózat nélküli hely, szőlőhegy, tehát itt se áram, se víz, se egyéb nincsen. Így egy szigetüzemű napelemes rendszert építettünk ki, viszonylag kicsi kapacitással, illetve teljesítménnyel, de elég nagy ahhoz, hogy 3 kW-ig tudjunk működtetni háztartási gépeket. Ez alkalmas arra, hogy az igényeinket kielégítse, azzal a feltétellel, hogy akkor használjuk a nagy fogyasztókat, például a sütőt, a mosógépet, vagy a szivattyúkat, amikor süt a nap. Ez a szigetüzemű napelemes rendszerünknek mondjuk úgy az agya, a lelke. Jön a napelemek által termelt áram, ezen a vastag kábelen megérkezik, és belemegy a töltés vezérlőbe. Rögtön 2 töltés vezérlőnk van, ugyanis van egy délkeleti tájolású napelem mező, illetve van a ház tetején egy dél-nyugati tájolású másik napelemes mező. Ennek igazából az a lényege, hogy a töltési időszakot ki tudtuk így szélesíteni. Az elektromos energiát igazából beletöltik ebbe az akkumulátor rendszerbe. Ez egy cellás rendszer, lítium cellánkkal, a váltó áramot pedig ez az inverter biztosítja. Innen megy az áram a konnektorokhoz. Mivel ez egy hálózatmentes terület, itt a víz is úgy működik, hogy az esővizet megfogjuk, az ereszcsatornából gyűjtött víz az itt gyűlik össze, és itt van egy lehajló könyök. Ennek az a szerepe, hogy a víz tetején úszó piszok az nem tud belekerülni a tárolt vízbe, illetve a hordalék, a nehezebb hordalék az lesüllyed az aljára, bekerül a ciszternába. Ez egy beton ciszterna, ennek már van vízzáró vakolata. Amikor van áram, egy nagy teljesítményű hidroforral, ez egy vízszivattyú, ezt a vizet felnyomjuk a hegy tetején elhelyezett 4 köbméteres álló borászati tartályba. Igazából ennek csak annyi a lényege, hogy fönt van, és innen jön vissza a víz gravitációsan az összes csaphoz. A következő lépés az lesz, hogy a vizet szűrjük fizikai szűrőn keresztül, illetve bevezetve a házba, az ivóponton, praktikusan a konyhában, esetleg a fürdőszobában elhelyezett aktív szénszűrővel szűrjük, és lényegében esővízből előállított ivóvizet tudunk vételezni. Ez egy erősen erodálódott hegyoldal, a szocialista időkben ilyen felről lefelé művelt kordonos szőlő volt. A talaj az erősen kötött, agyagos, illetve köves, úgyhogy a zöldséges kertnek akkor van itt esélye, hogyha ezt a kötött agyagos talajt fellazítjuk. Ehhez használjuk ezt a úgynevezett ásóvillát, ami így néz ki, ilyen villás szerszám, aminek 2 nyele van. Ezt így lenyomjuk, rátaposunk, az eke forgató hatása helyett, ami felről lefelé összekeverné a fenti részeket a lenti részekkel, ami a talajélet számára borzasztó károkat jelent. Igazából csak meglazítjuk a talajt. 5-6 évvel ezelőtt csak az eső megöntözte annyira a kertet, hogy volt termés. Ez idén már nem mondható el, nagyon nagy kárunk van az esőhiányból fakadóan, de mivel víz meg nincsen sok, ezért egy olyan öntözési rendszert kell kialakítsunk, ami víztakarékos, erre alkalmas a csöpögtetőcső. Többféle van, de itt nagyjából 20 centinként található ilyen egész pici kis luk, amin keresztül mondjuk úgy csöpögtetve izzadja ki a vizet magából, és akkor a talajban a víz eloszlás az ilyen kúpos, olyan 20 centinként egy ilyen kúpos vizenyős helyet alkot, mivel folyamatos a csöpögtetés, így szépen egy pár óra alatt benedvesíti a csöpögtetés alatt levő területet, és akkor napi rendszerességgel így nagyjából nedvesen lehet tartani a gyökérzónát a növényeknek.
Ez egy napfőző, egy parabola formájú tükör mentén egy gyújtópontban hasznosítja a nap visszavert fényét. A tapasztalat az, hogy ezen a klímán nagyjából tavasz végétől ősz elejéig van elég napsütés ahhoz, hogy érdemben lehessen hasznosítani ezt a napfényt, de nagyon jól működik, tehát fel tudtuk forralni a mosogatóvizet, tudtunk benne főzni, páromő csinált benne párolt zöldséget, egy régi kiszuperált parabola antennából is meg lehet ezt csinálni. Itt arra kell figyelni, hogy a gyújtópontot azt megfelelő magasságba kell tenni, hogy valóban tényleg érdemben tudjon működni, illetve úgy kell kialakítani, hogy a dőlési szöget lehessen állítani, illetve lehessen forgatni, hogy le lehessen követni a napnak a járását.